Ilyen lesz. Mi lesz belőle, fiú? Magyar gulyás. Ilyen? Magyar gulyás. Magyar gulyás. Á, gyerekekkel ott annyira mondom, azok a lények a gyerekek. Jó, a kisgyerek, pedig nálam te is kisgyerek. Ilyen rá, és még két hét. A többiek már kezdenek volna. Csak te ásványvízé kap. Sorbálom. Ságonyi szintén ott volt a Roli a gyerekeknél. Miért megjegyezni, fél arra győzködtem a gyerekeket. Bármit megkérdezte, csak azt kérdezte, hogy mennyit keresett. Emlékszel, az első képdelő gyerek, Roli mennyit keresett? Soha nem szabad igazat mondani. Istiket, fogjátok össze, papával. Köszönöm, Roland. Töröget. Ne hagyj, jalán. Mellő készületet. Menjetek, gyerekek, valami kép van. Jó gyerekek, kérdezik. Rolikám, én elkérdezik egy aláírás. Egy ilyennel, jó? Mártnak, jó. Emlék, Mártnak. Jó, segítsen gyerek, hogy húzzuk ki. Jó erősen. Nem kell, úgy húzzuk. Úgy nekem jól. Jó, húzzuk, feszíts meg. Juhász Rolandot, a magyar labdarúgó válogatott kapitányát és az Anderlecht játékosát. Az alkalommal gyorsan megragadva felkérném őt, hogy fáradjon be a sátorba, mert a következő fél 3-4 órában egy interjút fogunk majd vele itt élőben készíteni. Az interjút készíti majd Teréki Krisztián. Nagyon sokat köszönhetek a családomnak, akik ebben mindenben segítettek, nem itt az anyagi oldalra gondolva, hanem tényleg mindig mögöttem álltak, és olyan döntéseket hoztak ők meg, hogy 11 évesen én átjártam, reggel 6-kor indultam Szecsőre, és este 8-kor jöttem haza. Hol zajlotta a gyerekkori életedben? Hol ment a foci? Kint a pályán, a grundon, az iskolaudvaron? Hát igen, általában súlyban minden szünetben, plusz utána egyből jöjjek ki a focipályára. Ugye a bazdőben nem volt ennyire elterjedt az internet, ezek a videójátékok. Úgyhogy nekünk csak az volt a szemünk előtt, hogy tényleg a foci, vagy valami sportoljunk, akármilyen meleg volt. Ugye sajnos ebből most már egyre kevesebbet lát az ember itt a tereken, vagy akár az iskolában is szünetekben, akár egyszer mondjuk megyek hazafelé reggelent, és nem látom, hogy a gyerekek focizálnak ott az iskolában, pedig nagyon nagy szükség lenne rá, de ez tényleg egy sajnálatos pont. A tehetséged már kisgyerekkorban, amikor focisztál a grundon, akkor kijött? Akkor látszott azt, hogy te hozzád jobban vonzódik a labda, mondjuk így, mint a többiekhez? Hát ezt Béla bácsitól kell megkérdezni. Így van, azt szeretném megkérdezni, mert a tulajdonképpen téged, mint tehetséget Szabó Béla bácsi fedezett fel. Megkérném a Béla bácsit, hogy legyen szíves ide fáradni. Béla bácsi, amikor mi megbeszéltük a mai programot, azt tetszett mondani volt, hogy egy kedves régi kis történettel kapcsolódik ön a Rolandhoz, szeretnénk, hogyha... Hát ez a kis történet a következő. Nem is tudom pontosan, hogy melyik évben volt ez, hogy lehet, hogy tudok. Tápió Szentmárkom akkor edzősködtem, ott a felnőtt csapatnál, és korábban érkeztem, és kinéztem a pályára, ott 5-6 gyermek ott futballozgatott, érdekettem egy darabig őket, és úgy kitűnt közömük egy nagyon jó kiállású, szép kisgyerek, belőle végül is mindegy, kérek szépen, és hát megszólítottam, mert ebben párhuzamosan Tápió Szecsőn egy sportiskolában dolgoztam,
és megkérdeztem tőle hány éves, hogy egy évvel fiatal volt, mint az a korosztály, és akkor meghittem, hogy nem volna kedve oda járni. De hát nem volt egyszerű a dolog, ugye, mert az egy tárgyal Szent Mártonból tárgyal Szecsőre járni, ez úgy működött akkor, hogy ott iskolába is oda kellett járni, iskola délelőtt délután hozta a busz, mentetek tárgyal Szecsőre laktanyába ebédelni, onnan hozta a busz a gyerekeket a pályára, tehát nagyon komoly munka folytott. Én elmondtam a kisgyereknek szépen, ennek a következményét már édesanyától tudom, abban a pillanatban Roli hazaszaladt futó lépésbe, hogy őt egy bácsi megszólította, és ő futballista, és jön Szecsőre, minden így úgy. Na hát az Roli így került Szecsőre. Azt hiszem, ennek a tanulsága, főleg itt elnézve a kis futballpalántákat, inkább arról szólnak egy pár szót, hogy mit csinálta Roli esetleg, ami már akkor magába hordozt azt a lehetőséget, hogy valami lehet a futballban. Egyet tudok mondani, gyerekek, hogy a Roli fegyelmezett, szófogadó, problémamentes. Úgy is fejezhetem ki magam, hogy minden edzőnek az álma, hogy ilyen gyerekkel foglalkozni. Ügyes is volt, de a legkiemelkedőbb az az összpont, már gyerekkorban olyan összpontosításra rendelkedett, és őt csak az érdekelte, ha fölment a pályára, ami a pályán történt. Tolmási torna Pölöskei Gábor, Roland. Hát így van. Az a torna egy meghatározó pont az életemben, és hát a eddigi pályafutásomban, ugye akkor került szóba először az MTK, ugye Béla bácsi nem tudom említette, hogy egyre fiatalabb korosztályon játszottam volna, hogy évesztes voltam, így a többiek alatt jártam, úgyhogy a 8. osztályt azt még különösebben jártam azon, amikor azt elmesélem, hogy ott már ugye többiek elmentek, és én minden nap Pestről vonatoztam le reggel 6-kor, és utána ugye úgy jártam fel, hogy ott meg volt az iskola, tehát felvonattal megint, edzés, majd a kollégium, és reggel 6-kor szintén le, úgyhogy az 5-től a 8-ig terjedő év az iskolában az elég húzósra sikerült, de most itt dolog azt mondom, hogy megérte, mert ugye a Béla bácsi beszélt a fiatalokról is, hogy egy dolgot én is nagyon hiányolok a mai fiatalokból, a kitartást és az akaraterőt. Ez egy olyan sportág, ami nagyon sok lemondással jár, tényleg majd azt mondom, hogy sok olyan dolog kimaradt az életemből, amit mondjuk most próbál az ember egy kicsit pótolni, de nem bánom el azt sem, amit szeretek. Úgyhogy, de a visszatérve, ami igazából a kérdés volt, tényleg ott volt az, hogy Pörösgaliban kinézett magának. Út az MTK-ba. Megkerültél az MTK-ba, kezdődött, tulajdonképpen elkezdődött a profi élet. Más stílus, más életfelfogás. Mi történt, hogyan tűntek a napok, hogyan tudtál hozzászokni azt, tulajdonképpen az új millió, az új léghöz? Hát, ha felkerültem Pestre egy vidéki sáznak, azért ez mindenképpen egy nagy újdonság volt. De az első pillanatok kezdve nagyon jól éreztem. Most is Pesten laksz. Így van, azért mondom, az első pillanatok kezdve nagyon jól éreztem magam. Tényleg másnak megfelelő baráti körbe kerültem, de aki pont hasonló szemléletet, hasonló gondolkodások volt. Igazából ők is a focira tettek fel mindent, úgy persze, hogy mellette az iskolával is azért komolyan foglalkoztak, mert nekem a szüleim mindig azt mondták, hogy ha az iskola megy, akkor mehetek focizni. Úgyhogy, de hál' Istennek sikerült elég hamar beilleszkednem, és tényleg azt mondom, nagyon szép 8 évet töltöttem ott. Én egyik legjobb döntésemet tartom, hogy annól az MTK-ba mentem, ugye mert fiatal koromban azért volt több lehetőségem is, de tényleg csak szépen tudok gondolni azokra az évekre. Hányszor nyert a Roland bajnokságot? Tehát gyere a labdát, most kapod a labdát, jó? Ki mondta? Tegyed fel a kezét? Oké. Okay. Jó, köszönjük szépen. És már is vagyunk tovább. Egyet szeretnék még kérdezni az MTK-ról, a legkedvesebb emléked az MTK-ból. Mert mindenképpen a bajnoki cím. Ugye akkor a Fradi már pont, 2 ponttal vezetett, azt ütőm előttünk, hogy talán 1 ponttal, és mindenki elkönyvelt, hogy ez a bizonyos Ferencváros Debrecen meccs volt az a nagy balhé, hogy a Fradi lesz a bajnok, és ugye Újpesten nyertünk a fejes gólommal, és azzal lettünk bajnokok, hát az azt mondom, hogy ez a bajnoki címek az is a legszebb, ugye az első, de mint az MTK-ban töltött 8 év, de és az az egyik legszebb emléke. Hányszor volt a Roland belga bajnok újabb labdája? 3. Na, még egyszer? 3. Oké, megvan a következő labda. Maradsz az Anderlechtnél, vagy esetleg egy másik klub. Mindenképp megkérdezte volna tőled valaki, meg én is ezért kérdezem. Örömteli számomra, hogy az Anderlechtnél tényleg nagyon ragaszkodnak hozzám. Most egy újabb 4 éves szerződést akarják, hogy írjak alá.
tényleg ez egy nagyon jó dolog, meg nagyon örömteli, de még mindenki másnak, nekem is vannak azért vágyaim, álmaim, szeretnék egy lépcsőfokot feljebb lépni, de... Hol mennék szívesen? Németországba mennék szívem szerint, de mivel még van élőszerződésem egy éves, igazából a klub szabja meg a kivásárlási áramat, hogy mennyire mehetek el, úgyhogy még mindig a döntés az ő kezükben van. Én tényleg egy ígéretet kaptam, tényleg nagyon sokat kértek, hogy nem mehetek el, mert bajnokságot szerettek volna nyerni, sikerült is megnyernünk. Viszont azt mondták, hogy a nyáron sokkal korrektebben fognak állni ez a kérdéshez. Én bízom benne, hogy tényleg partnerek lesznek ebben, és sikerül egy jó döntést hozva most a nyáron.